Na most már elhiszed, amit magyarázok itt az emberek. Most már elhiszed, hogy kevés ez a kis pénzecske, amit ők kapnak. 22 000 forintból 9 000 a bérlet. Elmennek, most adjon neki oda 200 forintot, vagy 100 forintot, nem tudom, egy sütemére. Sütemére nem tudnak odaadni. 22 000 forintból. Akkor mit? Én nem is tudok már mit hozzáfőzni. Csodálkozok, hogy nincsenek. Kifizet a lakbér, vízdíjat. Kisebbség miért nem jön segíteni? Miért nem tud feljönni? Miért nem tud? Nem zsebre kell tenni a pénzt, amit adott a polgármester úr. Nem zsebre, hanem oda bemenni a szegények közt, hogy most mi a gond, hogy vannak. Nyugdíjasokhoz is. Nem csak a cigányokról van itt a szó, a népről is. Oda kéne menni megkérdezni, hogy hát mamikám, mi a gond? Ez. De nem tudja, senki se. Mert ők ott ülnek bent, jó napot az irodába. Zsebre teszik a pénzt, de nem jön neki az, hogy most, hello, innen zavarják innen az embereket el innen. A játszótérről. Nincs futballpálya. Hova menjenek fotél? Suliba nem engedik be őket. Hova? A gyerekeknek játszótér kell. Ha ott fociznak, oda megy az ablakhoz a labda, betörik, már kiabál. Kisebbség miért nem csinálta meg? Meg a képviselőnök. Miért nem segít? Semmiben nem segítenek. Semmi. Ebben segítettek, hogy van munka. Van munka. Van. Csak nem mindegy az, hogy mennyiért. 36 000-ig. Az emberek nem akarnak menni érte dolgozni. Aztán akkor többet ér, a járadékon vannak. Kapjuk ezt a szociális segélyt. 22 000, de abból nem tudják fizetni a vízdíjat, lakbért, villany. A gyerekeket öltöztessen, iskoláztas ki. De mi bő? Hol van? Nincs pénz. Nincs pénz. Nincs pénz. Ezelőtt 2-3 éve 28 000, még abból se tudtok megélni. Akkor miről beszéljünk? Ezt kell megnézni, ez kell az embereknek. Ez kell, akik kipártolik és odállnak melléjük. Ez kéne. Nem azt kell csinálni, hogy én beülök az irodába, ott csak akkor jövök ki, amikor kell a kopogtató cédula. Hely, testvérek, adjátok már ide. Ne. Akkor is ki kell jönni, amikor bajban vannak itt az emberek. Mert én megcsinálom magam, meg végig megkittem, meg gerebézem itt a szemetet. Volt már itt. Akkor miről beszélünk? Nagyon, de jó volna rám szabadnátok, mert indulok a kisebbségi kormány. Ezt kell megnézni. Nem azt kell megnézni, hogy te mit csinálsz, vagy hogy csinálod. Te munkálod. Azt, hogy az emberek éheznek. Nincs pénz. Kenyér nincs. Akkor felkel a gyerek, azt mondja, hogy apu vagy anyu, vágjál meg kell, azt mondja, hogy nincs. Harma. Nagyon szépen köszönöm.